Ebben a mai videóban meg fogom szerezni a szerver legerősebb fegyverét, a Mace-t. Szóval amondó vagyok, hogy kezdjük, és csak először kéne ugye egy Trial Chambert szerezni. Ahhoz meg már van egy ilyen falusink, akit fel kéne fejleszteni. Kéne szerezni Emeraldot, amit viszont adnak. 32 pont. Jézus. Üveg. Üveget fogok farmolni. Akkor most menjünk és enchantoljunk egy. Mennyire tuff lenne, hogyha első enchantra bedobna valami. Gyengidéni. Aha, ez jó. Ez az. Hát, kiástam egy elég nagy területet, és ennyi homokot sikerült összehoznunk, de szerintem ennyi elég is lesz, amúgy meg mindjárt ilyen pusztul. És ezt ki is kéne égetni. Valahova tettem rézrodokat. Aha. Az már döfi. Hát amíg ezek sülnek, addig én beafkolok. Kész is van. Szóval ezt át is craftolom. Üveglapokra. Azt a... Hát amúgy szerintem ennyi elég is lesz. Nem ad! Ez tényleg inas. Aj, most ezt hogy? Ó, baszki. Most pakolhatok le mindent. Ezt hogyan kéne? Küzdőteres térkép! Sikerült! Sikerült, skacok, küzdőteres térképet. Ó, Isten. 11 iránytű, azt hogyan kell craftolni? Iránytű. Jó, jó, jó. Hozom is a vasat, craftoljuk is le. Hát ez csak 10. Ha? És 11 smaragd kell neki? Ja! Ez az! Megvan a térkép. Na skacok, segíteni fog nekem a haverom is, akit az előző részekből ismerhettek. Na, bedobom effekt. Van. Kéne egy pár. Rúdi, hol az eső? Szüktem, már nincs meg az a senkirem. Jézus. Na, az kiszippantja. Van 4-es is. De, na, az... Na. Ne, de pont kiszedtem volna. Na, akkor menjünk is. Hallod? Nézd. Nézd meg a térképet. Merre kell menni, már fogalmam sincs. De nekem nagyobb a skill, mint találok egyet. Na, találja. Csak közben Innen beszélj a hangosabban. a legközelebbi Trial Chamber, ami nekem megvan, az 9-szer blokkol. Na, hát akkor menj oda. Na. Nyugi! Gyekecsög vagy amúgy, geci. Ilyen be egy potit. Na jó. De, hallod, amúgy nem lehet őket eltalálni. És F3 pluszban létezik. Amúgy igen. Töltöd fel a kulcsot. Hány kulcsot kaptál? Egyet se. Várjál.
Ez nem a nagy kulcs. Várjál. Hát... De, nagy kulcs. Elsőre be kell adni. Hát ez kurvára nem adta be. Dobd ki a másikat. Mit? Mert én ki tudom ezt én nyitni. Nyisd. Na, hát ez jó volt, mehetünk tovább. És kulcs pedig az oda. Hány kulcsod van? Lemez kell a gecinek. Az emerald blokk. Azt szokott viszont. Emerald az mindig jön. Dikott és spawner. És itt van benne a tájölcs. Ez egy kurva. A puskapar, aztán. Puskapot? Ráadásul volt. Hogy gyengítés és píkek számban. Ó, pókok, pusztuljanak el. Hagyjatok végig. Hát a mi vagyunk. Magyar Péter, hordjuk velem. Jézus, én lemegyek meg. Ez melyik volt? És melyik dobott rám fedőrfallingot? Hát ezeket meg kéne venni, faszán. Slime-et. Dobtak valamit? Péter, ágyán. Ha? Dobtak valamit? Na. De még van Azt hittem spawn. valahol. Itt van egy pók. Hát de még lent vannak, miért mentél el abban? Hallod, elfogyott a... Fú. Gyere fel ide hozzám, gyere fel ide hozzám. De várjál már menjünk, elfogyott a pörnöm. Nem megy, gyere fel ide hozzám, ember. Fönt vagyok. De még feljebb. Jó, mindjárt veszek valamit. Na, És így kell, és hogy geci. Beszól? jött úgy. Mit van el? Nem adtak kulcsot. Miért nem adnak kulcsot? Mi vagyunk Magyar Péter. Mint ez sát nincs, steaket ad. De mi? Vágod? Tesó, vágod? Most jön el az igazság pillanata. Igazság pillanata. Kiadta! Kiadta! Megvan! És kacuk, le is craftolhatjuk a mézt. Megenchantoljam neked? A buzogány. Ennyi, kész, megvan a mész. De akarod enchantolni? Nem. Ráteszek 1/1 enchant. Srácok, az a lényeg, hogy sikerült megszerezni a mézt. Szóval, ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok és iratkozzatok fel. No, szevasztok!